Sziasztok! Ez itt a Geek Corner új termékbemutató sorozata. Mi leszünk a házigazda, Szasu! és Viktor. A mai napra Galaxis őrzői 2 popfigurákat hoztunk nektek, és nézzük is meg akkor, hogy ők hogy néznek ki. Hát akkor itt már van is egy szökevényünk, ugye, aki le is ugrott, ez a Taserface, ugyebár ő volt aki az egész lázadást Yondu csapatában elindította, mert úgy gondolta, hogy ő már nem elég tökös ahhoz, hogy ezt a csapatot ő vezesse. Igen, és neki rosszabb az arca, úgyhogy szerintem ez így nyerő volt, hogy ő legyen az új vezér. Valószínűleg ez a név, ez nagyon jókor juthatott eszébe neki. Biztos valami fontos dolgot csinált. Hát belenézett a tükörbe, és ez lesz az új vezér. Hát én irigylem. Én ilyenre nem lennék képes. Hát de hogy nem, le kell égetni az arcodról a bőrt, és akkor teljesen tökéletes. És felkezd reggel belenéz a tükörbe, és a nevem Mától. Éget pofa! Hello! Az összes lány engem akar. Igen? Nálad mi van? Nálam van egy Mantis, van egy Gamoránk, egy Ego, és maga Star-Lord. Maga az űr Star-Lord, bárhogyan is láttátok angolul vagy magyarul, ugye. Nálam itt van Taserface, Yondu, Drax és Nebula. Szóval elsőt is nézzük meg, mi is az a popfigura, tehát mit kell róluk tudni. Ők igazából, hát karikatúra figurák, ilyen chibi, mondhatom, hogy chibi. Persze, ugye. Chibi verziója a filmes karaktereknek, jelenleg filmes karakterekről beszélünk, egyébként gyakorlatilag mindenből megtalálható popfigura, filmek, játékok, képregények, rajzfilmek, sportolók. Akkor gondolom az animék is, ugye? Animék is, igen, hát így gyakorlatilag Amit mögöttünk van, széles skálán. ezek igaziak, ez nem zöld hátteres effekt, ezek vannak. Úristen! És most csak átvertünk titeket, mert pont ezt az egyet hoztam el, ami mozdítható. Szóval annyit kell róluk tudni, hogy ők cukik, nagy a fejük, Hát igen, végül és is. van amelyik tud bólogatni. Na, jó kis bobbleheadek. Igen. Még rá is van írva mondjuk. Szerintem bontsunk ki. Ja, bontsunk ki egyet, akkor szerinted kibontod Gamorát, én meg Nebulát? Kibontjuk a Testvérek? két tesót. Ja. Aha, ez már. Minden oké? Ugye? És elég Még jól oké van. van, ugye? Én vagyok. Ez is, igen, ez is egy bobblehead. Igen. Ott is. Elmehetnek headbangelni. Hát igen, látható, hogy mondjuk ez így bárkit le tud nyugozni, gondolom én. Ja. Én már megpróbálom lerakni, de ez nem szeretne megállni. Hát mindegy. Nehezebb a fejem, Igen. mint a... Ez ugye a kocsikba jó kitenni, ahol tényleg rezeg is a kocsi, és Persze tényleg lerakom a műszerfalra, olyan, és mintha nyomja. olyan, mintha tényleg igen, folyamatosan tudná, csak egy kicsit rögzíteni kell a lábát, de hát pont ez a lényege, hogy rázza a fejét, és ne csak egy egyszerű kis szobor legyen, de amúgy tényleg nagyon jól ki van dolgozva a teste, a mindene. Na tényleg részletes amúgy, igen, látszik rajta. De tehát bármelyik ilyen figurára ránézel, az úgy el tudják találni, hogy hasonlít a karakterre. Hiába mindegyiknek, tehát mindegyik egy sémára épült, és kicsites, nagy kocka fej, és mégis tehát hasonlít magára az eredeti karakterre. Igen, meg ugye azt is észre lehet venni, hogy a szájuk az nincsen kidolgozva, és ez direkt van, ugyanis az összes popfigurának a szája az nincsen kidolgozva. Talán van egy vagy kettő, láttam valamikor, de nem, tehát mindig ki van itt hagyva. És ez megint csak ez a chibi téma miatt van, mert a chibiknek is direkt úgy van kitalálva, hogy a szájuk nem mindig van kidolgozva, csak az arcuk, a szemük, mert az a legfontosabb. Teszem Nagy azt. gomsz. Nagy gombszemekkel, igen, és így aranyosan rád néznek, tudod, minden, és akkor így... És ennyi. De hát nem tudsz mit csinálni velük, túl aranyosak. A videóban szereplő termékeinket megtaláljátok a Geek Corner üzletbe, illetve a webshopunkon. Kövessetek, iratkozzatok fel a csengettyűt, jelöljétek be, kommenteljetek, osszátok meg a videónkat, és találkozunk
a következő videóban. Köszönjük, hogy velünk voltatok. Sziasztok! Sziasztok!